Trust me, I'm an engineer. Hello, hölgyeim és uraim! Vendégszereplés is on. Ez itt fölöttem. Öcsémnek a legújabb Volvoja. Megnézzük most a kipufogóját, mert iszonyatosan hangos, el van törve, és nem tudom, nekem valamiért annyira nem jön át ennek a motornak a hangja, nem tetszik a hangja, rossz hallgatni, és mivel öcsém amúgy dolgozik, mert nem éli az influencereknek a hihetetlen high life-ját, ahogy egyébként én azt élem, ezért úgy gondoltam megcsinálom neki, aztán meghegeztem a kipufogóját, ennyivel is legyen előbbre a gyerek, nem mint hogyha nem lenne egyéb más munka az autón. Erről a delinkvensről lenne itt szó. Ha megmozgatom, akkor jól látszik, hogy el van törve, valahol a hőpajzs alatt, úgyhogy ezt a széjjel kell vágnom, de nem baj, most a cső megmaradt, többi nem számít. Amúgy meg egyébként meglepően jó állapotban van a kocsi, legalábbis karosszériailag ott van rajta egy szép look, de igazából ez van itt tulajdonképpen etűnve. De ezen kívül, hát már a legtöbb ilyen Volvohoz képest jó állapotú. A futóműben azért szilentek itt-ott azért porrá vannak, meg lengéslapítókat kell még cserélni benne, azt megcsinálja. De amúgy meg úgy egész élhető, tehát így egész korrekt. Úgyhogy kezdjünk is neki itt a szétmetelésnek. Ezt a csövet itt mindjárt megcsináljuk, kicsit kipótoljuk. Nem fogok hihetetlenül, fantasztikusan, tökéletesen gyönyörű munkát végezni, mert ha megnézitek jobban a kipufogó rendszert, nem én leszek az első, aki belepiszkál, meg ott egyébként hátul is van kehe annál a dobnál, amit lehet meg fog vele forgolászni, aztán befoltozom. Lehet, hogy onnan is jön a hang, meg innen is jön a hang, úgyhogy ezt a kettőt most megnézzük a délután keretein belül. És el is van törve, mint a szar. Meg vagy. Hello! Hát ez kérem szépen, kedves hölgyeim és uraim, ez így eltört a gecibe. Na most meghegesztjük a gecibe. Aztán jó lesz. Jó lesz, Petikének elmegy. Neki még jó lesz. Jó lesz. Ez gyönyörű, az meg csipésre így összerakom. Meg tudom pucolni normálisan. Volvo, tidu-didu. Megcsiszlantjuk, körbevarrom, és nem rakom rá vissza a hővédőt, vagy ezt a közösítő szart, mert az már így is úgy is szét volt hegezgetve, úgyhogy leszarom. Fölül még ki fog fújni, de hát ennyit tudok tenni a jó ügy érdekében. Helyben javított kipufogó, mekkora egy büdös geci kontár ez az ember. Őszintén. A legrosszabb része a helyben javított kipufogónak, amikor fölnő kell valamit taknyolni. Igaz, hogy itt egész sok hely van még a karosszéria meg a kipufogócső között, csak az a baj, hogy rohadtul nem látom a pajzsba, hogy mit kéne hegesztenem. Itt kéne végig mennem, hát ez pöttyözés lesz, gyerekek. Nem lesz szép, de legalább varrat lesz ott, ahol eddig luk volt. Ami mégiscsak egy határozott előrelépés még így Volvo szinten is. Petikém, vagy csinálok én neked egy 10 perc videótartalmat a rohadt életbe. Hogy fogod ezt nekem meghálálni? Nem majd jössz a házhoz majd téglát pakolni. Hát ennyiből utálom az ilyet, de most ez a helyzet állt elő, úgyhogy ezt kell szeretni. Csinálni kell. Au! Picsába. Ki rakta ide ezt a váznyúlványt, meg ezt a futóművegetési pontot? Most őszintén. Igen, tudom, hogy ezt nem így kell szaksztani javítani, ez nem is egy szaksztani javítás, ez csak azért van, hogy amikor öcsém elmegy hajnalba melózni, akkor ne azt hallja a fél szomszédság, hogy mert traktor hangja van, hanem egy normális Volvo hangja legyen. Szervusz Margitom. Margitom, mi a helyzet? Szia pici lány. Nekem nem kéne most itt lenned, mert hegesztek, kiskutyám. Nem kéne most itt lenned, tudod. Na, szia. Jól van. Jól van, na. Jól van. És belemászik a számba, Hátráltató tényező vagy, mondták már. Na, ha már hátráltatós, akkor hátrálj hátra. Maradj ott. Ez már így jó lesz.
Fölül mindenképpen ki fog fújni, nem tudok amit csinálni, de tekintettel arra, hogy jelenleg ezt sürgősen meg kellett oldani, ez itt teljesen jó lesz. Remélem ez a szar még mindig vesz. És még mindig vesz. Na Petikém, innentől senki nem fog tudni beadni, hogy az a katalizátor már gyári. Vagy még gyári. By the way, nem csoda, hogy ilyen szarul jár a motor, az a lambda szonda el van törve. Csak mondom. Na lássuk, mennyit változott a hangja a kocsinak. Üres. Hol van? Itt van. Akkor azt hiszem megfordulunk és megcsináljuk a középdobot is, mert ennek mindig szar hangja van. Nos srácok, miután ugye nekiálltam itt a hátuljának, itt van egy szép kirohadás, de szerintem ezt nem is fogjuk orvosolni, mert ez csak egy picikét van kirohadva, a dob nem számít. Na, csodálkoztam, hogy miért van ilyen rohadt balfasz hangja még így is, hogy meghegeztetem a kipufogót. mondjuk úgy folytonossági problémák vannak a kipufogó rendszerben. Ráhúzom szépen egymással kettőt. Aztán akkor... ez volt a futóművel a kopogás, srácok. Ja. Szóval jó van, srácok, ez egy ilyen dolog, hogy vesztek egy autót, amit olcsón adott az előző tulajdonos, mert ő is tudta, hogy milyen, mert mi is tudtuk, hogy milyen. Ennyi, kész. Filléres autó, filléres problémák. Ennyi, összedugom, aztán készesen a kipufogó rendszer. Csak ez a felismerés volt, ez egy érdekes. Na mindegy. Ez az. Tessék, veri szakmunka, nagyon beauty, és bele kéne kalapálnom. Oh. Semmi, nem látta semmit. Különben is öcsém autója, nem számít, nem? Tudom, ez is megint kontár, mocskos, buzi, meg hasonlók, de... Ja, szerintem ezt itt megcsípem itt, meg itt, ahol jó hozzáférhető, azt nem fog szétesni, itt már is figyelj. Ennek a könyöknek már úgyis mindegy. Mivel az a kipufogó rendszer így is úgyis eldobós, úgyhogy ez igénytelennek igénytelen, de most addig, ameddig éppen nem lesz új, vagy nem lesz másik, addig teljesen jó. Úgyhogy Petikém, én most végeztem, az autód össze van rakva, most egy fokkal talán halkabb lesz, mindjárt megnézzük, de hát a többi az már a te dolgod lesz. És bár megegyeztünk, hogy az autó nem lesz felújítós, nem a dízelt fogjuk teljesen megcsinálni, de azért lesz mit kalapálni ezen is. Mindenesetre egy jó kis buli járgány, csak ez a traktor hangja menjen el, mert ez valami ordinári szörnyű. Még a Sierrának is jobb hangja volt, mint ennek. Amúgy meg nem rossz, egy lambda szondát érdemes lenne beleszerezni, mert azért megy olyan szarul. A srácok, ezt kifújni mindig kifúj, viszont elment az ordinári bömbölő hangja. Egy fél fokkal jobb lett. Ennyit tudtam most tenni egy 1 órás munka alatt. Hát egy fokkal jobb, mondjuk maradjunk annyiba. Ebből a kipufogó rendszerből többet nem lehet kihozni. Na Petikém, tiéd a pálya. Ennyit tudtam tenni az ügy érdekében. Mint láthattátok, a bátyám az megcsinálta a kipufogóját az autónak. Én meg most valószínűleg meg ki fogom cserélni a gyertyákat. Mivel már egy fokkal jobban működik az autó. Tehát alapjáraton már van, és nagyjából tartja is melegen is. De ugye még mindig kell valamit csinálni az autón, úgyhogy... vettem ilyen fasz kis denzó gyertyákat, ezeket fogom most berakni, aztán akkor talán egy fokkal jobban fog működni az autó, aztán reménykedek, hogy nem más dolog van a gyújtásával. Hát lambda szonda is szar, de azt is vettem, csak azt most megyek dolgozni, de hogy nem fogom kicserélni. Jó, Margit, játszani akarsz? Margit, játszani akarsz? Ad. Te. Na, inkább most hallod? Margit, autót kell szerelnem, Margit. Margit! Margit! Szerintem ne. Ezt csak ki kell húzni belőle, gondolom. Egy. Bazd meg.
Közben voltam egy menetet a Bardiba, ez már a következő nap, és vettem ilyen fasza tüstig után gyártott ez a gyújtókábelt. Hát mondjuk azt, hogy nem valami szép, de működik. Aztán úgyis jön a donor, aztán majd abból áttesszük a másikat. Ja igen, mikor ez kimegy ez a videó, akkor már itt van a donor, viszont amikor felvettem, akkor még nincs meg, mert ez így egy hosszú és komplikált sztori, na mindegy, ezt most mindegy hanyagoljuk. Szóval lassan mindjárt megcsinálom, még a szíjat kell föltennem oda, és a generátoron most nincsen szíj, és szerencsére a szívfeszítőm sem működik, mert az el van baszva. Valószínűleg el van törve, vagy nem tudom. Aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz egyelőre, most próbálom megcsinálni. Aztán ezzel akarok menni dolgozni, mert már nem akarok a pirossal, rühellem. Kicseréltük azt a kábelt, megtettem rá most új égszíjat, viszont ez egy minimálisan most feszesebb a kelleténél, tehát egy picikét feszesebb, mint kellene lennie, meg egy 10 mm-re rövidebb is, mint aminek rajta kellene lennie, viszont így biztosan van töltésem, elszakadni nem fog, most mentem vele egy kört, próbáltam magas fordulaton is, nem lesz ezzel gond, úgyhogy akkor most lehúzom végre a pipákat, és amiket eredetileg akartam megcsinálni, azokat most megfogom, tehát most kicserélem a gyertyákat ezekre a tök jó kis denzókra. Úgyhogy akkor szerintem neki is állok. Meg szét is vannak égve, úgyhogy ezeket jó, hogy kicserélem. Most remélem látszik, hogy itt ez a különbség a kettő között, ez szana szét van égve, meg szép új. Egyébként NGK gyertyák voltak benne, most denzót rakok bele, de ugyanaz, szóval hát ja, ezek már cserérettek. Ráadásul ez itt mozog rajta. Úgyhogy fasza. Jó, hogy lecseréljük ezeket. Akkor remélem látszódik, hogy 1-es, 2-es, 3-as és 4-es henger. Az 1-esnél be van kormolódva teljesen, el is van égve, el van kukszosodva az egész. Ugyanúgy a másodiknál is, meg az összes többinél is igazából el van már teljesen égve. A negyedikben még valami olaj is volt itt a meneten. Ugye itt is volt egy kis olaj, meg fika, meg minden. Ezeket jó is, hogy kicseréltük újakra. Így most jó lesz. Most mindjárt beindítom az autót, meglátjuk, hogy hogyan jár. Aztán abból következtetünk, hogy valamit elbasztam-e, vagy nem. Én nagyon remélem, hogy nem basztam el. Na azért így már egy fokkal szebb hangja van, úgyhogy majd a lambda szonda után talán teljesen meggyógyulnak a gyújtás problémák. Aztán megkap egy olajcserét is. Na srácok, ez már a másnap, már megcsináltam mindent az autón. Azt kell, hogy mondjam, hogy sokkal egyenletesebben jár. Igaz, még mindig olyan, mikor hát most nekem külön fokkijelzőm nincsen, de ugye kb. 90 foknál van melegen a motor. Olyan 70 és 90 fok között
hát vacakol, valami a gyújtása, ami mindig van, ugye lambda szonda miatt tudjuk, hogy ez erősen lehetséges. Egyébként minden okés az autóval, tök jól viselkedik, minden működik, kivéve a sebességmérő, de azt most pótoltam egy GPS-szel, amit most nem látok, meg éppen a zenét mutatja, aztán most éppen haladok vele, úgyhogy ha tetszett ez a videó, akkor mindenféleképpen lájkold, mert az nekem segít nagyon sokat. Iratkozz fel, hogyha szeretnél még ilyeneket látni, nyomd meg a csengőt, hogyha mindenképpen szeretnél ilyet látni, és akkor a következő videóban találkozunk. Sziasztok!